A Mics család, Mics Péter és fiai Gergely és Márton zenéltek, énekeltek ismert gyermekdalokat, karácsonyi énekeket a gyógyuló gyermekközönségnek. Már több mint 30 éve ajándékozzák meg a kisebbeket és nagyobbakat karácsony előtt. Mindnyájunknak, nekem is, a nagyfiaimnak is vannak gyerekei, akik nekem ugye unokáim, tehát ez a legtermészetesebb dolog, hogy ez nem jó itt lenni. És hát ha egy kicsit meg tudjuk vidámítani nekik a itt töltött idejüket, legalább erre a fél órára, 40 percre. Ez a világ legtermészetesebb dolga. A kórház újszülött, csecsemő és gyermekosztályán dolgozók minden évben szeretnék boldogabbá tenni a gyógyulás pillanatait, meghittebbé tenni a karácsony előtti időszakot. Ezért néhány nappal az ünnep előtt meglepik a bent levő gyermekeket. Számos adományt kapnak ilyenkor a gyermekek, az osztály. Vannak olyan adományok, amelyeket hazavihetnek, vannak olyan játékok, amelyeket itt tudnak használni. Én azt gondolom, hogy azokban nehéz napokban, amiket nem a családjuk körében, hanem itt a kórházban kell tölteniük, ez egy kis felüdülés és egy öröm forrása, hogy ajándékkal és műsorral lepjük meg őket. Az adományokból sok gyűlt össze 2022-ben is, többek között Székesfehérvár önkormányzata is támogatja minden évben az újszülött, csecsemő és gyermekosztályt. Lehetőség is alkalom, hogy az egész éves munkájáért köszönetet mondjunk a kórház minden dolgozójának. Óriási munkát végeztek idén is, nagyon nehéz hivatás és szolgálat az övék, de szükséges. És ezen belül is gondolom, hogy mindenkinek, akinek van gyermeke, van unokája, az pontosan érzi, mit jelent a gyermekekkel foglalkozni, így akár egy kórház házon belül is, és akár azt látni, hogy egy-egy gyermeknek, kicsinek vagy kicsit nagyobbnak mondjuk itt kell tölteni a karácsonyt vagy a karácsony egy részét. A Mics család zenés műsora után a gyermekek kibontogathatták az ajándékokat rejtő csomagolásokat, dobozokat, a meglepetésekből pedig néhányat haza is vihetnek majd.